Van két pólus. Mind a kettő vonza egymást. Pluszok, mínuszok mennek. Találkoznak középen. Egyre több mínusz van itt, egyre több plusz. Itt kialakul egy zóna. Ez a közös zónája. Mint egyéniségek ott maradnak. Szerelmesek. Egy rendszerként élnek, összeházasodtak, egy életet élnek, stb. Tehát, ha fentről nézed a fellegekből őket, akkor azt látod, hogy együtt mozog a két pontocska. Mindenhova együtt mennek. Egy életet élnek. Férfiként és nőként. De ugyanazt az életet. De itt találkoznak ezek a kis mínuszok, meg pluszok. Az azt jelenti, hogy ezek itt kioltják egymást, ezek a találkozások. És ez egy neutrális mező lesz. Ami egy idő után a férfi és a nő is nem egymást fogja látni, hanem a közös életüket látja. És azt mondja a férfi, hogy nem megy te sehova, mert együtt csinálunk mindent. A nő is azt mondja, hogy gyönyörű gondolat, így élünk, együtt csinálunk mindent. Szuper, itt van. Ami egy nagy neutrális mező lesz. Ez az ő életük. Mindent együtt csinálnak. Együtt szidják azt, aki csekket állított ki nekik. Együtt szidják az óvónőt, mindenkit együtt szidnak, és együtt örülnek a karácsonyfának, amit kétszer annyira vettek, mint ott szomszéd. De ez a közös életük, ők már egymást nem látják. A férfi nem látja a nőt, csak a nőt, aki mellett él egy férfi, aki ő maga. De a nőt, aki szabad volt, aki szép volt, aki megsemmisítette őt, és minden értelmet megadott az élethez, azt már nem látja, mert csak a közös életüket látják. Igen, de ha ez neutrális, ez mínusz, és ez plusz, akkor ez sokkal kevésbé mínusz, mint ez. És ez sokkal kevésbé plusz, mint ez. Tehát ő már nem férfi. Ennek a nőnek nem férfi. De neki? Neki, igen. Neki is van. Hát ez sokkal nőiesebb, mint ez. Hiába mosogat, de szarul. Ő viszont nő. Köztük nincs semmi. Minden új. És vonzó. Őnek is. Hát de miért ez az élet, ugye? Van egy csomó körülött. Mit csinálnak ők? Mivel látják ezt a közös mezőt, és ők ebben élnek, és ugye, ha ebből a közös mezőből ők kilépne, akkor számára az fájdalmas, mert a közös mezőből az hiányozna. Nem tudja elképzelni. Ugyanez fordítva, azért megegyeznek abban, hogy nem lépünk ki ebből a kapcsolatból, mert mi szeretjük egymást. Megegyeznek, megbeszélik a problémáikat. Mi értelmesek vagyunk, mi tudunk beszélgetni egymással, mi nem vagyunk olyanok, mint mások. Nem kell elválni, vannak nehézségeink, vannak a gyerekeink, fölneveljük őket, vannak problémák, de túlélünk mindent. Nem vagyunk boldogok, de túlélünk mindent. Ez egyesség. Ennek köze nincs a szerelemhez. Ez fikció. És ők lezárják a világot maguktól. Ők házastársak. Házastársak.
szentársak. Házas, tehát van egy burok, amiben vannak, amiben már nem férfi és nem nő. Azok itt vannak kint. És ezzel a neutrális mezővel nem tudnak mit kezdeni. Már áramlás nincsen, így megáll az idő. Megáll az idő, ami nagyon jól tapasztalható. Miért? Mert az első héten, amikor megismerkedtek, akkor egy csomó mindent csináltak együtt, és az egyiknek sem volt semmi értelme. Igaz? Most meg minden csak úgy csinálok, hogy értelme legyen. Tehát nem egymásért, hanem egy célért. Menjünk el szombaton a Józsiékhoz. Miért? Hogy elmenjünk a Józsiékhoz. Nem azért, hogy együtt menjenek el. Ha együtt mennek el, és mondom, hogy mindenképpen gyere, mert utálom a feleségét, foglald el. Tehát mindig van egy külső cél, ami nem egymásról szól. Nem arról szól, hogy ők együtt jól érzik magukat, és csak az a cél, hogy együtt legyenek, és mindegy, hogy milyen szar történik az életben. Hanem célok vannak, okok, amit együtt el kell tölteni valahogy, és ki kell bírni még azt a maradék 40 évet. Lehet úgy mondani, hogy kiegészítik egymást. A szarban. Az is valami. A megoldás az, hogy a férfiasságát tovább érteti. Férfiként ér tovább. Kapcsolatban marad más nőkkel, más emberekkel. Rögtön gondoltam, hogy jaj, most pont szünet van, itt abba kell hagyjuk. A nő viszont kapcsolatban marad a férfiakkal. Szünet van, nem? Mit nyerünk ebből? Ha ők egymásé, akkor ebből a kapcsolatokból, ezekből a kapcsolatokból megerősödik a plusz. Ez flörtölést jelent? Beszélgetés, információszerzés, színházba járás, kollégákkal való bármilyen iszogatás, akármit jelenthet, szexet is jelenthet, mert az egész nem számít, mert ők egymásé egy életre. Ha meg nem, akkor úgy is szétmennek. Nem kívülről kapják a megerősítést, hanem a világgal kontaktusban maradnak, úgy, mint régen. Miért érdekel engem az a nő? Mert az ő világa érdekel. Ha én rátelepszek az ő világára, onnantól kezdve az ő világa már hasonlítani fog az enyémre, de akkor megmaradhatom volna magam is. Ha viszont hagyom őt élni, akkor kialakul, hogy mi az, amit mi együtt csinálunk, miben erősödik a férfi, és miben erősödik a nő. Ez itt megszűnik. Nem lesz neutrális mező közöttük. Ők egyre erősebben plusz, és egyre erősebben mínusz lesznek. Itt megvan a kapcsolat. De ők lesznek egy szisztéma. De nem zárt szisztéma. És a féltékenységgel mit lehet kezdeni? A féltékenység az a butaság. Féltékenység bármikor lehet, de ideális esetben nincs. Féltékenység az, amikor nem bízol magadban. Féltékenység az, amikor nem hiszed el, hogy az a nő a te életed társa. Vagy fordítva. Az a féltékenység. Amikor ő úgy gondolja, hogy ha ő vele beszélget, akkor őt el fogja veszteni. Az azt jelenti, amikor féltékeny ő, akkor valójában ő lezárja a világot maga körül,
és leszeretné zárni a világot ő körülött. Ha nem vagy féltékeny, és te másnap megint leraksz valami újat, ő akármit bazsevál oda, ha te mindig újat odaraksz, ő itt fog maradni. Ha te fejlődsz, ő itt fog maradni. De egyet nem tudsz megadni neki. Ha férfi vagy, a nőnek nem adhatod meg, hogy te a világ összes férfia helyett férfi vagy. Aki izmos, nem lehet vézna. Aki vézna, nem lehet izmos. Ennyi. És egy nőnek különböző kapcsolat kell az életből. Ha a mobiltelefonodat nem dugod rá a hálózatra, nem töltődik. Lehet akármilyen processzor benne. Nem lesz energia. Nem lesz energia, hogy szeressék egymást. Ha a mobiltelefon nem képes az információs hálózatra csatlakozni, és van benne energia, az akkumulátor fel van töltve, de nem képes elérni a központot, akkor meg nem tudsz rajta beszélgetni. Ha elvágjuk a párunktól az energetikai és az információs kapcsolatokat a külvilágtól, ha nem marad meg a saját magánélete, akkor az az ember nem fog tudni új dolgot hozni. Melyik telefont emeled fel? Van két telefon. Az egyik lemerült, vagy nincs benne SIM-kártya, a másik fel van töltve, és SIM-kártya is van benne. Melyikkel fogsz telefonálni? Fogos kérdés. Mert pont ezt tesszük a feleségünkkel és a férjünkkel. Semmi mást. Ne legyen senkinek illúziója, mindenki pont ezt csinál. Fölveszi azt a telefont, amelyik működik. Nem annak a hibája, aki telefonál. Én mondtam, ez egy ellenséges világ. A megoldás, hogy az értékeinket mindig növelni kell. Mindig változni kell. Természetes, hogy az élet megcsúcsálhatja a közös életünket, a szerelmünket. De lehet tenni ellen. Lehet felkészülni erre, lehet megfigyelni azt, hogy hogyan lehet jobbá tenni az életünket, a közös életünket, nem a sajátunkat. Ha ők ugyanazt a tévéműsort nézik, akkor nincs mit megbeszéljenek egymással. Ha ők mindig ugyanabban az étteremben együtt ugyanazt a levest teszik, nincs mit megbeszélni egymással. Akkor ezért kell ennek a külső. Muszáj. Nyilván 25 évesen elmennek külön diszkóba. Külön is elmennek. Nyilván 70 évesen már nem a diszkóba fognak elmenni. De nem kell elmenjen Pista bácsi makramé tanfolyamra, ha Bözsinél mi oda megy. Az elmegy, az meg oda megy. Meg kimegy a lovira. Hú, van miről beszélgetni. Van miről beszélni. Büdös paraszt, mert felrakod már megint a pénzünket. De van miről beszélni. Történik velük valami a saját életükben, ami érdekes lehet. Nyilván olyan dolgot kell csinálni, ami érdekessé válik a másik számára. Ez csak példa, hogy nők és férfiak vannak. Az természetes, hogy ez megtörténik, hogy ott vannak ezek, és ettől lesznek ők férfiak. De nagyon sok
párkapcsolatot látunk, ahol egyszerűen nem engedi a férfi, hogy a nő a barátnőivel együtt legyen. A nőt nem engedi, hogy a férfi a barátaival legyen. Azok olyan idétlenek, olyan hülyék, mindig csak söröztek. Igen, söröztek. Ez van. Választhatod volna, még az elején is, akkor is söröztek. Azért vannak közös pontok is, nem? Tehát önként az együtt is vannak, nem csak egyet. Hát ő persze, én most csak... És egy megfelelő arányban kellene. Az arány az fontos, a harmónia fontos. Ha túl sokat vannak itt, és keveset itt, akkor eltúlódik az egész. Tehát ez feltétel, hogy itt a cél az az, hogy ez a burok ez legyen. Ha ez férfi marad, és ez nő marad, akkor ez egy plazmikus kapcsolat, akkor a szerelem örök. Akkor mindig megújhodhat a szerelem. Örök szerelem nincs. Olyan nincsen, hogy most szerelmesek leszünk, és az örökké tart. Az olyan, mint a lány. Egyszer csak elalszik. Vagy az oxigén fogy el, vagy az éghető agya. Igen? De nem is biztos, hogy kell egy kapcsolatnak, ami egyszer elindult egymás felé, örökké tartani, nem? Tehát nem feltétlenül cél az, hogy örökké tartani. Nem azért kell csinálni, hogy cél legyen. Ugye pont ez az, amit akarok mondani, hogy az nem jó cél. Jaj, ez tartson örökké, jó, de nem vagyunk rá alkalmasak. És az kiderül. Ha viszont alkalmasak vagyunk rá, és tudunk tenni érte, akkor nem szabad félni, kockáztatni, és nem mondom, hogy kell elmenni, halál mindegy. Az a lényeg, hogy itt növekedés legyen. Ha nincs növekedés, szétmennek úgyis. Akkor nincs mit csinálni. Akkor itt meg lesz egy neutrális léteg, és kész. Ha viszont megerősödik, akkor megint lesz szerelem. Megint lángol, majd összezuhan. Majd megint lángol, és összezuhan. Majd megint, és összezuhan. És ha elégszer, akkor nekik lesz egy közös kisugárzásuk az univerzumban. És ők, mint egy pulzár fognak jelen lenni. Ők, kettejük élete.